Nem először fogalmazódik meg bennem, hogy vannak elhagyatott épületek szerte országban, világban, hogy ezek az épületek olyan tényleg annyira elhagyatottak, mint amilyennek tűnik. Mi van, ha egy némelyik épület mégsem olyan üresen álló, mint amilyennek tűnik, és lehet a falak mögött valami, ami külvilág számára nem látszik. Mi van akkor például, ha mondjuk egy régi üzemtelepről kiderül, hogy bizony a falak mögött van valami, ami a külvilág számára nem is észrevehető. Nos, egy ilyen témáról szeretnék nektek beszélni, bemutatni, és engedjétek meg, hogy bemutassam egyik művemet, ez pedig nem más, mint a Dögevők című könyv. Ezt a könyvet 2022-ben jelentettem meg az Underground kiadó gondozásában. Ez a könyv fiktív történet, habár bizonyos momentumok, illetve helyszínek, területek a valós életből merítkeznek. Maga a történet teljesen hazai helyszíneken, magyar szereplőkkel játszódik, és bizonyos elemei a valóságban is visszaköszönnek. A történet főszereplője egy patológus nő, Váradi Viktória. Minden rendben van az életével, éli a hétköznapjait, végzi a munkáját, ugyanakkor írói ambíciókat is dédelget. Azonban egy ideje már nem mennek túl jól a dolgai, mert nem kap semmilyen ihletet, de viszont az élete egyszer csak közbeszól, amikor az általános patológiai vizsgálatok között egy megmagyarázhatatlan halált halt ember maradványai kerülnek a boncasztalra, majd később további ilyen esetekkel találkoznak. Mivel egyik esetben sem tudják megállapítani, hogy mégis miről van szó, a rejtélyesség hangulata kezdi érződni rajtuk. Aztán egyszer csak szörnyű esemény történik, mikor egy esti műszakban a nőt és a kollégáját is elrabolják. Egy elhagyatott gyártelepre hurcolják őket, és ez a nő itt szembesülnie kell mindazokkal a személyekkel vagy szörnyekkel, akik a hullaházban megvizsgált holttestek esetéért felelősek. Ekközben pedig a rendőrség is nyomozást folytat a halálesetek, illetve több eltűnt személy kapcsán, mivel tudomásukra jut, hogy nem ez a néhány eset történt meg korábban. Ez nőt, a főszereplőt, Váradi Viktóriát, ekközben fogvatartják egy elhagyatott húsüzemtelepen, és szemtanúja, illetve fültanúja lesz annak, hogy elrablói, illetve fogvatartói miket művelnek. Konkrétan elrabolt emberek tortúráját, illetve a velük történő eseményeknek lesz illetve fültanúja, ez a nő, és tudja, hogy ezek a kannibálok, akiknek a fogságába került, nem fognak kegyelmezni, így mindenképpen ki kell találnia egy tervet, hogy hogyan tudna innen megszökni. És a történet lényegében azt mutatja be, hogy a nő mit is próbál tenni azért, hogy megmeneküljön, illetve hogy a rendőrségek közben hogyan próbál a nyomára bukkanni. A történet nem túl hosszú, alig 160 oldalas, így ennek következtében egy pörgős, mégis eseménydús történetet olvashat, aki a kezébe veszi a Dögevőket. A történetről nem szeretnék nagyon spoilerezni, legyen elég annyi, hogy a vége az visszajelzések szerint elég érdekesre sikerült, illetve hirtelen megoldású, de éppen ezért mindenkinek azt javaslom, hogy aki kedveli a horror, illetve a túlélős történeteket, az nyugodtan tegyen vele egy próbát. A könyv továbbra is elérhető, a leírásban megadom az elérhetőséget, illetve ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy tetsziket, és iratkozzatok fel a csatornámra. Nem sokára újra találkozunk, addig is sziasztok!